We're going to try to approach the most sacred and auspicious subject matter of Srimati Radharani. Megpróbálunk beszélni a legtitkosabb és a legszentebb témáról, Srimati Radharaniról. We'll try to do it from several angles. Többféle nézőpontból fogjuk megközelíteni. First, let us chant this verse from Sri Chaitanya Charitamrita, Adi Lila chapter 4, text 131. Először énekeljük el ezt a verset a Chaitanya Charitamrita, Adi Lila 4. fejezetéből, a 131. verset. Vibhor api kalayam sada bevritim Guru api gauravacharya vinha Mohur upachita vakripama Mohur upachita vakrimapi shuddho Jayati Muradrishi Radhikani Raga
translation. All glories to Radha's love for Krishna, the enemy of the demon world. Although it is all-pervading, it tends to increase at every moment. Although it is important, it is devoid of pride. And although it is pure, it is always beset with duplicity. Fordítás. Minden dicsőséget Radha szerelmének, amit Krishna, Muradémon ellensége iránt érez. Noha ez az érzés mindent átható, látszólag minden pillanatban erősödik. Fontos, mégis mentes a büszkeségtől, és bár tiszta, mindig kétszínűséggel terült. In the purport, Srila Prabhupada points out that this is a verse in Rupa Goswami's Dana-keli Kaumudi. Srila Prabhupada magyarázatban annyit mond, hogy ez a vers Srila Rupa Goswami Dana-keli Kaumudi-ból származik. This verse beautifully points out what seem to be paradoxes and contradictions. Ez a vers nagyon szépen rámutat arra, hogy milyen ellentmondások vagy paradoxonok lehetnek egyszerre jelen. The love of Srimati Radharani is all-pervading, it's everywhere, yet it's still increasing. Sri Radha szerelme Krishna iránt mindenhol jelen van, mindent átható és mégis mindig növekszik. Although it's important, there's no pride attached to this importance. Habár fontos, mégis mentes a büszkeségtől. And it's completely pure, yet there's so much duplicity going on. Teljesen tiszta, mégis kétszínűséggel telik. How can all this be reconciled? On the material platform, it's impossible. Hogyan lehetne ezt összerakni, összeegyeztetni? Ez az anyagi szinten teljesen lehetetlen. But what is this material world anyway? De hát mi is ez az anyagi világ egyáltalán? We're so attached to it. Annyira ragaszkodunk hozzá. We have such big hopes for the material world. Annyira nagy reményeket táplálunk az anyagi világban. We don't expect everything of our material plans and ambitions to work out, but a good portion. Nem feltételezzük, hogy minden anyagi vágyunk teljesülni fog, de hát azért egy jó része ez igen. We are the ones, as conditioned souls, who have attached a false sense of importance to the material world. Még feltételekhez kötött lelkek vagyunk azok, akik hamis módon ragaszkodunk az anyagi világban az elképzeléseinkhez. And automatically, by doing that, we become disqualified to understand what is real love, what is the spiritual world, what is Radha and Krishna. És ezáltal automatikusan képesítetlenné válunk arra, hogy megértsük, hogy kicsoda Sri Radha, mi a lelki világ, kicsoda Krishna. So we're paying a price for our useless activities in material existence. Megfizetjük az árát a haszontalan cselekedeteinknek itt az anyagi világban. As Narottam Thakur points out, we're willfully drinking poison. Ahogy Narottam Thakur kijelenti, mi folyamatosan mérgét iszunk. The poison is not simply the miseries of material life. És itt nem csak az anyagi életnek a szenvedéséről van szó. Some of you may say, I can tolerate the struggle of material existence. Mondhatjátok néhányan, hogy hát én kibírom az anyagi világnak a szenvedését. I can ride through the bad times. Át tudok menni a rossz időkön. But the real poison that we are drinking is not so much the suffering from material existence, but it's the inability to understand Radha and Krishna's pastimes. A valódi szenvedés az anyagi világban az nem az, hogy szenvedünk, hanem az, hogy képtelenné válunk arra, hogy megértsük, hogy mi történik a lelki világban, milyen keftelések zajlanak ott. Therefore, when we hear verses as Krishnadas Kaviraj Goswami is quoting, it seems to be, to mundane senses, like word juggling. Így, amikor ezeket a verseket olvassuk, amit itt idéz Krisna-das Kaviraj Goswami, akkor számunkra csak úgy tűnik, mintha a szavakkal játszanak. Forgotten our experience of what is a pure relationship, what is pure love. Elfelejtjük, hogy mi az igazi tiszta kapcsolat, mi a tiszta szeretet. This is the poison that we're willfully drinking. Ez az a méreg, amit mi mindannyian iszunk. In talking about Srimati Radharani and Radhastami, we should understand our total lack
to understand what is real happiness. Amikor beszélünk Srimati Radharániról, Radhastami, akkor meg kell értenünk, hogy teljes mértékben képtelenek vagyunk megérteni, hogy mi a valódi boldogság. I'll give you some quick information that I explain often in approaching this theme. Fogok adni egy pár információt, amivel ezt a témát meg szoktunk közelíteni. In material existence, academics for the past 20 years have constructed a new science called happiness science. Az anyagi világ tudósai az elmúlt 20 évben létrehoztak egy új tudományt, ami a boldogság tudománya. Suddenly it's dawned upon human beings that they don't know what is happiness. They need the academics to help them. Valahogyan időben az emberek nem tudják már, hogy mi a boldogság, és szükségük van a tudósokra ahhoz, hogy megmondják nekik. You see, they explained that 20 years ago it was forbidden to study happiness because such a topic was considered subjective. 20 évvel ezelőtt még tilos volt egy ilyen témával foglalkozni tudományos téren, mint a boldogság, mert ez nagyon szubjektív. Although so many scholars were studying depression, Habár nagyon sok tudós foglalkozik azzal, hogy a depressziót vizsgálja. but somehow they had a problem with studying happiness. De problémájuk van azzal, hogy a boldogságot vizsgálják. So now, in the past 20 years, the happiness science has become recognized as bona fide. Viszont az elmúlt 20 évben a boldogságkutatás egy elismert tudományággá vált. Such definitions, material definitions of happiness, have nothing to do with what is described in Sri Chaitanya Charitamrita and Bhakti Rasamrita Sindhu. A boldogság anyagi meghatározásának semmi köze nincsen ahhoz, mint amit olvashatunk a Sri Chaitanya Charitamritában vagy a Bhakti Rasamrita Sindhuban. We can go back a little further, go back a few hundred years, and you may know the famous German philosopher Nietzsche. Visszamentünk egy pár száz évvel ezelőttre, és biztos ismerős nektek a német filozófusnak Nietzsének a neve. You might say he came up with a very Germanic definition of happiness. Elég németes boldogság elképzelése volt. So happiness is when your power is expanded. A boldogság, amikor kiterjeszted a hatalmadat. And when you feel that obstacles in your way are being overcome. És amikor érzed, hogy az akadályok ebben, azok meg vannak semmisítve. Materialistic definition. Teljes materialisztikus definíció. Of course, Krishna describes it better in Bhagavad Gita. Persze Krishna ennél sokkal jobban megmagyarázza a Bhagavad Gitában. Ishvaraham bhogi saraham bhagavan sukhi. I'm the controller, I'm the enjoyer, I'm perfect, powerful and happy. Én vagyok az irányító, én vagyok az élvező, tökéletes vagyok és teljesen boldog. So just try with whatever little bit of material consciousness that remains, try to visualize that definition. Happiness, to feel your power and influence expanding through time and space. Próbáljátok elképzelni azzal a kis maradék anyagi felfogásotokkal, ami esetleg még megvan, ezt a boldogság leírást, hogy ez a boldogság, hogy érzitek, hogy a hatalmatok kiterjed. And remember what it's like to feel the material delight when obstacles in your path are overcome. És érzitek azt a boldogságot, amikor az akadályok a ti utatokban eltűnnek. What are the current material definitions of happiness? Mi a jelenlegi definíciója a boldogságnak? Happiness is a set of positive emotions about yourself. A boldogság az egy adag pozitív érzelem saját magaddal kapcsolatban. And it's also the feeling that your life is basically good. És az az érzés, hogy az életed úgy általánosságban jó. But you may say, what's wrong with all that? Is bhakti against that? És kérdezhetnénk, hogy hát mi baj ezekkel, a bhakti ellentmond ezeknek? What should I say? Mit mondhatnék? Tell the truth. Mondjam meg az igazat. On Radhastami especially, we have to speak the truth about happiness. Főleg Radhastami muszáj kimondjuk az igazságot a boldogságról. Such selfish notions of happiness have nothing to do with reality.
Az ilyen önző meghatározások a boldogsággal kapcsolatban, ezeknek semmi között nincs a valósággal. We'll discuss more about that. Erről fogunk beszélni később. Another material definition of happiness approaches from a different angle. Egy másik szemszögből megközelítve van egy másik definíció a boldogságról. Your happiness is 50% genetic. A boldogság 50%-ban genetika. There's not much you can do about that. Ezzel nem sok mindent tudsz csinálni. And your happiness is 10% situational. 10%-a a boldogságodnak az a helyzettől függ. That means that circumstances such as where you live, who you're married to, your workplace. Körülmények, hogy hol élsz, kihez mentél, kivel házasodtál össze, mi a munkád. You can't change your genetics, and you can't change generally your situation without a lot of endeavor. You can do it, but it's hard. Nem tudod megváltoztatni a genetikát, és ezt a részt meg tudod, de nagyon sok munkával jár. The last 40% is up to you. A maradék 40% az tőled függ. How you cope with your genetic disposition and your current situations. Hogyan működsz együtt a genetikai hiányosságoddal és a jelenlegi helyzeteddel. So those are the prime main speculations on what is happiness. Ez most a fő irányuló spekuláció azzal kapcsolatban, hogy mi is a boldogság. I might point out that according to scholars who study happiness as a global phenomenon, azok a tudósok, akik a boldogságot mint egy általános jelenséget tanulmányozzák. You know those guys in Calcutta in India who they're like human transport systems. They pull loads, walking through the streets. Either people are on the back or there's some kind of cargo, and they human labor. Olyan emberek, akik más embereket húznak egy kocsin, ilyen kétkezi munkát végeznek. You've seen them in Calcutta? Látjátok őket Kalkuttában? In English are called coolies. Kuli. Yeah. So you would think nothing could be more unfortunate than that kind of job. Gondolhatnánk, hogy nincs ennél nagyobb szerencsétlenség, mint valakinek ez a munkája. But happiness scientists have gauged that such coolies on the street of Calcutta are as happy as the average American. A tudósok megállapították, hogy a kalkuttai kulik azok pont olyan boldogok, mint egy átlag amerikai. I know Hungary is different. Persze Magyarországon más a helyzet. To dare to approach the subject of real happiness, what goes on in the topmost portion of the spiritual world, requires humility to admit we don't know what real happiness is. Ahhoz, hogy megközelítsük ezt a nagyon magasztos témát, hogy mi a boldogságnak a csúcsa a lelki világban, ahhoz szükségünk lesz ahhoz az alázathoz, amivel meg tudjuk érteni, hogy tulajdonképpen nem is tudjuk, hogy mi az, hogy boldogság. The beginning of real human progress is when you admit, I don't know what is real happiness. Az, ahogyan el tudunk kezdeni fejlődni azzal, abban, hogy emberekké váljunk, az az, hogy beismerjük, hogy valójában nem tudjuk, hogy mi a valódi boldogság. Once the core of your existence empties out of artificial happiness, your ideas of artificial happiness, then you can begin to approach the realities of the spiritual world. Amikor megtisztulunk minden hamis elképzeléstől azzal kapcsolatban, hogy mi is a boldogság, akkor leszünk képesek elkezdeni megérteni, hogy mi történik a lelki világban. You'd be surprised how difficult it is for most persons to admit that they don't know what is happiness. Meglepődnétek, hogyha látnátok, hogy egyeseknek mennyire nehéz beismerni azt, hogy nem tudják, hogy mi a boldogság. This is like admitting defeat. It's like saying that you are a failure. Ez olyan, mintha azt mondanád valakinek, hogy be kell ismerni, hogy kudarcot szenvedett. Sometimes people do admit that. Néha beismerik ezt az emberek. Recently, internationally famous Hollywood movie star comedian commits suicide.
Nemrégiben egy nemzetközileg ismert hollywoodi komikus öngyilkosságot követett el. He was so powerful with his comedy that when he would walk off the stage, the whole arena would come to his feet and he was standing ovation. Annyira népszerű volt, hogyha kiment a színpadra, akkor az egész nézőtér együtt felmorajlott, és ott voltak a lábainál. As he was walking off the stage, he once said to a cohort, "Don't you see what is the contradiction?" Egyszer, amikor ment fel a színpadról, akkor ott az egyik ember kérdezte, hogy nem látod, hogy ez milyen ellentmondásos? I know how to make everyone happy, but I myself don't know what happiness is. Mindenkit boldoggá tudok tenni, de én magam nem tudom, hogy mi az a boldogság. So in spite of all his international acclaim, his wealth, his fame, he ended his life by hanging himself from a belt in his own bedroom. A nemzetközi sikerének és népszerűségének ellenére végül úgy ért véget az élete, hogy egy övre felakasztotta magát a saját hálószobájában. In Bhagavad Gita, Krishna begins to work on our faulty conceptions. A Bhagavad Gitában Krishna azt mondja, hogy a hamis elképzeléseinken dolgozni kell. Narupamasayam satopalabhyate nanto nacharya natchasam pratishta. You're living in a world that is a perverted reflection of someplace else. Egy olyan világban élünk, ami egy másik helynek a torz visszatükröződése. What is real, you actually can't see. A valóságot valójában nem láthatjuk. Therefore, Krishna urges you to chop down the false tree of material existence. Ezért Krishna arra biztat bennünket, hogy vágjuk ki a hamis létezés fáját. But by your chopping down the false tree of material existence, are you left with nothing? De hogyha kivágod a hamis anyagi elképzeléseknek a fáját, akkor semmit sem marad? At this point, to go in more depth, Srimad Bhagavatam takes over. Ahhoz, hogy ebben mélyebben belemenjünk, a Srimad Bhagavatamhoz kell fordulni. To describe what is the reality that pervertedly reflects as this material world. Hogy mi is az a valóság, ami torz módon visszatükröződik ebben az anyagi világban. And then, what we call the postgraduate study of Bhagavatam, Chaitanya Charitamrita, presents the perfection of loving exchanges in the perfect world. Aztán, hogy mondjuk úgy felsőfokú forráshoz folyamodjunk, a Chaitanya Charitamritát, ami a Bhagavatamnak a folytatása, azt kell elővennünk, és az le fogja írni, hogy mi a tökéletes boldogság a lelki világban. Let us hear another verse by Srila Devamrta Swami, quoted in Chaitanya Charitamrita. Van itt egy másik vers, a Chaitanya Charitamrita idézi, Rupa Goswami-tól. Adi-lila, chapter 4, text 52. Ez a Adi-lila 4. fejezet 52. verse. Lord Krishna desired to taste the limitless nectarian mellows of the love of one of his multitude of loving damsels, Sri Radha. And so he assumed the form of Lord Chaitanya. He has tasted that love while hiding his own dark complexion with her effulgent yellow color. May that Lord Chaitanya confer upon us his grace. Az Úr Krishna arra vágyott, hogy megérezze a szeretetnek azokat a határtalan nektári ízeit, melyeket sok-sok szerető kedvesének egyike, Sri Radha tapasztal. Így aztán felöltötte az Úr Chaitanya formáját. Úgy ízlelte meg ezt a szeretetet, hogy közben saját testének sötét árnyalatát Radharani ragyogó sárga színével rejtette el. Bárcsak kegyét sugározna ránk az Úr Chaitanya. There is something going on in the topmost portion of the spiritual world that even Krishna himself wants to experience and understand. A lelki világ legfelső részében történik valami olyan dolog, amit még Krishna maga is szeretne megízlelni és megtapasztalni. Srila Bhaktivinoda Thakur in Gita-vali points out that the real power in this topmost section of the spiritual world resides in the milkmaids of Vrindavan. Srila Bhaktivinoda Thakur a Gita-valiban elmagyarázza, hogy ez a legfelsőbb íz,
ez Vrindávamon tapasztalható. Gópik között. The real power in Vrindavan resides in the maidservants of Krishna. A valódi erő Vrindavanban Krishnának a szolgáló lányaiban található. How can this ever compare to someone like Nietzsche's horrible speculations? Hogyan lehetne ezt Nietzsche borzalmas spekulációjához hasonlítani? In the topmost portion of the spiritual world, the so-called power is all in simply thinking what gives Krishna pleasure. A lelki világ legfelső részében ez a hatalom egyszerűen csak arról szól, hogy mi az, ami boldoggá teszi Krishnát. That is actually real power, but the power comes from wanting nothing else but how to please Krishna. Ez egy valódi hatalom, de ez a hatalom abból jön, hogy valaki azon gondolkozik, hogy hogyan tudja elégedetté tenni Krishnát. This is why our bhakti process is all about cleansing the heart of ulterior motives. That means anything that is not strictly for giving Krishna pleasure. Ezért van, hogy a bhakti folyamatunk arról szól, hogy hogyan tisztítsuk meg a szívet mindentől, ami nem arról szól, kizárólag, hogy elégedetté tegye Krishnát. In Bhakti-rasamrita Sindhu, and quoted so often, Rupa Goswami put the verse, Anukleyena Krishna Shilanam Bhakti. Devotional service. Anukleyena Krishnanu Shilanam Bhakti. Devotional service must be favorable. That favorability of devotional service means no other motive than simply to focus on what gives Krishna pleasure. A Bhakti-rasamrita Sindhuban Srila Rupa Goswami mondja ezt a verset, amit nagyon sokszor idéznek, hogy a Krishna tudatnak kedvezőnek kell lenni, és ez a kedvezőség ez azt jelenti, hogy mentesnek kell lenni minden más motivációtól, csak arról kell, hogy szóljon, hogy elégedetté tegye Krishnát. To truly understand what is favorable devotional service, we have to understand the topmost portion of the spiritual world and where is the real power. Ahhoz, hogy megértsük, hogy mi a kedvező, ahhoz meg kell értenünk a lelki világnak ezt a legfelsőbb részét, és meg kell értenünk, hogy mi ez a valódi erő. The more that one simply thinks, what gives Krishna pleasure, the more Krishna wants to come under the control of that devotee. Valaki minél inkább csak azon gondolkozik, hogy mivel tudja elégedetté tenni Krishnát, Krishna annál inkább az ő irányítása alá kerül. This is why Srimati Radharani is known as Vrindavaneshwari. Ez az, amiért Srimati Radharánit úgy ismerik, hogy Vrindavaneshwari. The real power is in simply acting for Krishna's pleasure. A valódi erő vagy hatalom az abból áll, hogy valaki csak Krishna elégedettségéért cselekszik. We can turn to the last chapter of Chaitanya Charitamrita. Fordulhatunk a Chaitanya Charitamrita utolsó fejezetéhez. There you get insight into how Lord Chaitanya concluded his remaining years of manifestation in this world. Ott bepillanthatunk abban, hogy az Úr Chaitanya hogyan fejezte be a kefteléseit ebben a világban. 12 years. He's surrounded by intimate associates, would lose himself in feelings of separation from Krishna. 12 évig a bensőséges társai vették körül, mielőtt ő teljesen elmerült abban, hogy megizlelje az extázist. Krishnadas Kaviraj Goswami explains that the Lord Chaitanya is the image of the emotions of Srimati Radharani. Az Úr Chaitanya, ő Srimati Radharani érzéseinek a képe, vagy mintaképe. If you want to know what is in the heart of Lord Chaitanya, it is that, the emotions of Srimati Radharani. Ha tudni akarjátok, hogy mi van az Úr Chaitanya szívében, akkor ez Srimati Radharaninak az érzései. Particularly the emotions of Srimati Radharani when Uddhava visited Vrindavan and found the gopis
in such an utter state of separation from Krishna. Főleg az az érzés, amiben tudatba találta a gópikat, amikor meglátogatta Vrindában, és látta ezt a különleges elkülönülésben tapasztalt érzést. In Lord Chaitanya's last years in Puri, he would spend his nights surrounded by Ramananda Roy and Srila Devamrta, and they would assist in Lord Chaitanya's tasting separation from Krishna. Az Úr Chaitanya Jagannath Puriban az utolsó időben Ramananda Royal és Srila Devamrta volt, akik segítették őt abban, hogy megizlelje ezt az elkülönülésben érzett érzelmeket. Lord Chaitanya did not want to be considered as Krishna. He had taken the emotions, even he was occupying the position of Srimati Radharani. Az Úr Chaitanya nem akarta, hogy úgy ismerjék, mint Krishna, hanem ő felvette Srimati Radharaninak az érzéseit, hogy megtapasztalja azt. And he's demonstrating the topmost level of spiritual existence, how to cry out to Krishna in separation. És bemutatta a lelkiségnek a legmagasabb formáját, hogy hogyan sírjon valaki Krishna után. That's why Lord Chaitanya explained to his associates that if you see tears in my eyes while I'm chanting, you should know it's just a show. Ezért azt mondta a társainak, hogy ha könnyeket láttok a szememben, miközben éneklem a szent neveket, az csak egy show. If I actually loved Krishna, I would have died long ago from separation. Ha valójában szeretném Krishnát, akkor már rég meghaltam volna az elkülönülés miatt. In tasting separation from Krishna, Lord Chaitanya, taking the position of Srimati Radharani, composed the Shikshastika prayers. Az Úr Chaitanya abban a helyzetben, hogy megizlelte Srimati Radharaninak az érzéseit, összeállította a Shiksástakát. Chaitanya Charitamrita describes that his presentation of the Shikshastika prayers begins with jubilation as he describes the benediction of chanting Hare Krishna. Chaitanya Charitamrita elmagyarázza, hogy a Shiksástakát úgy kezdi az Úr Chaitanya, hogy dicsőíti a Szent Név éneklésének a folyamatát. Paramvijayate Sri Krishna Sankirtan. This jubilation then turns to utter humility. Ez a dicsőítés, ezután a alázatosságra fordul. The Dayamija Samahajani Anuraga. I'm so unfortunate. I have no raga. I have no attraction for Krishna's name. Annyira szerencsétlen vagyok, nekem nincs rágám, nincs ragaszkodásom Krishna neve iránt. And then the humility, Kaviraj Goswami describes, increases, and also lamentation is added. Azután Kaviraj Goswami elmagyarázza, hogy ez az alázatosság tovább erősödik, és a bánkódás is hozzáadódik. After Lord Chaitanya describes the qualifications of someone who can chant Hare Krishna constantly. Azután, hogy az Úr Chaitanya elmagyarázza, hogy mik a képesítései annak, akik folyamatosan tudják énekelni a Szent Nevet. He then places himself, he then presents himself as a conditioned soul who's drowning in the ocean of material existence. És ezután úgy mutatja be magát, mint egy feltételekhez kötött lélek, akkor az anyagi létezés óceánjába merül. Then eagerness begins to take over as Lord Chaitanya aspires for the position of being a servant of the son of Maharaj Nanda. Ezután pedig a vágyakozás lép színre, ahogy az Úr Chaitanya vágyakozik arra, hogy Nanda Maharaj fiának a szolgájával válhasson. Then we near the end of the Shikshastika prayers, where the feelings of separation take over Lord Chaitanya so much that he expresses how he sees the whole world as empty, shunya, zero. Aztán a Shiksástak végén az Úr Chaitanya kifejezi azt az érzését, hogy az elkülönülés miatt hogyan látja az egész világot üresnek, sunnyának. He expressed eagerness in
longing, eagerness in attaining the stage of pure chanting. Mohóságot és a vágyat fejez ki arra, hogy szeretné elérni azt a szintet, amikor tisztán énekli a szent neveket. And that eagerness for the stage of pure chanting then led to an increase in feelings of separation from Krishna. Ez a mohóság arra, hogy tisztán énekelje a szent nevet, ez vezet oda, hogy még tovább növelje a Krisnától való elkülönülésnek az érzését. That separation magnified so much that after Lord Chaitanya said, in separation from Govinda, everything is zero. Ez az elkülönülés annyira felerősödik, hogy az Úr Chaitanya azt mondja, hogy a Govindától való távollétben minden megszűnik. In the last verse of Shikshashtaka, he's speaking exactly as Srimati Radharani. Shikshashtaka utolsó versében pontosan úgy beszél, ahogy Srimati Radharani. Is it her verse? Is it his verse? Hogy ez Srimati Radharani verse, vagy az Úr Chaitanya verse? You could get confused maybe reading Chaitanya Charitamrita. Össze lehet zavarodni ebben a témában, a Chaitanya Charitamritában. Because both are there. It's her verse and that's his verse. Mert mindketten jelen vannak, Srimati Radharani verse is, és az Úr Chaitanyának a verse is. Obviously, the reason is because Lord Chaitanya is totally 100% in the emotions and position of Srimati Radharani. Erre a válasz, hogy az Úr Chaitanya 100%-ig Srimati Radharaninak a helyzetében és az érzelmével rendelkezik. And he's giving instruction to all the bhaktas how to properly love Krishna. És utasítást ad minden baktának, hogy hogyan kell megfelelően szeretni Krishnát. Srimati Radharani is known as the Prem Guru. Srimati Radharanit úgy is hívják, mint Prem Guru. She even teaches Krishna. Ő még Krishnát is tanítja. By her dancing, by her eye movements. A táncával, a szemének a mozgásával. Even Krishna alone in the forest without her sees her image everywhere and dances according to his seeing that image. És a Krishnától even when Krishna is alone in the forest without her, he sees her image amongst the trees everywhere on the bank of the Yamuna. Még hogyha Krishna egyedül is van, Srimati Radharani nélkül az erdőben, akkor is táncol és látja Srimati Radharaninak a képét a Yamuna vizében. Some of his associates know what he's doing. Pár társa tudja, hogy mit csinál. He's dancing according to the vision he sees everywhere of his beloved Srimati Radharani. Az szerint, az érzés szerint táncol, amit lát képként Srimati Radharaniról. In that's one of the ways she manifests as the Prem Guru, the teacher of pure love of Krishna. Ez az egyik módja annak, ahogy Srimati Radharani megnyilvánul, mint Prema Guru, és tanítja Krishnát. It is natural then that Lord Chaitanya finishes his Shikshastika prayers by making such an inconceivably extraordinary statement of what is pure love. Így természetes, hogy az Úr Chaitanya egy nagyon különleges kijelentéssel fejezi be a Shikshashtakamot azzal kapcsolatban, hogy mi a valódi szeretet. The reality of this pure love might even frighten us. A valóság ezzel az igazi szeretettel kapcsolatban még meg is rémíthet bennünket. Lord Chaitanya, in the emotions of Srimati Radharani says, Krishna, if you want me to die, if that makes you happy, let it be. If you want me to live, that makes you happy, then I'll live. Az Úr Chaitanya Srimati Radharaninak a hangulatában azt mondja, Krishna, hogyha azt akarod, hogy meghalljak és ez boldoggá tesz, akkor történjen az. Ha azt akarod, hogy éljek és azt tesz téged boldoggá, akkor történjen az. You can't imagine anyone you would say that to. Nem is tudunk elképzelni akárkit is, aki ilyet mondana. That's why we say there's no real love in the material world. Ezért mondjuk azt, hogy az anyagi világban nincs valódi szeretet. Just think, would actually, with 100% sincerity, say that to someone? Valaki, aki 100% őszintességgel ezt mondaná valakinek? Let me live, let me die, it doesn't matter. Meg élek vagy meghalok, nem számít. I simply want your happiness. Csak azt akarom, hogy te boldog legyél.
How many of you ever said something like that? Hányan mondtatok már ti közületek egy ilyet? No. It's frightening. Ez rémisztő. Because we are selfish. Mert önzőek vagyunk. Happiness is something I want to feel. A boldogság az valami, amit én akarok érezni. I want to be the enjoyer. Én akarok élvezni. This notion can even extend into attempts for spiritual life. És ez a hozzáállás, ez még a lelki életben való erőfeszítésünkben is megnyilvánul. What is a prakrita sahajya? Ott van egy prakrita sahajya. Besides being someone who artificially imitates ecstasies of love of Krishna, Amellett, hogy ő imitálja a Krishna iránti extatikus szeretetet. more subtly, a prakrita sahajya is someone who wants to enjoy as Krishna enjoys. Egy finomabb szinten egy prakrita sahajya egy olyan bakta, aki úgy akar élvezni, hogy Krishna élvez. Basically speaking, it's someone who is concerned with his or her own happiness. Vagyis másképpen úgy is mondhatjuk, hogy akit a saját boldogsága érdekel. While outwardly manifesting as a great devotee. Ha bár kívülről úgy mutatkozik, mint egy nagy bakta. The whole purpose of Srimad Bhagavatam is announced right in the beginning, in the first canto. A Srimad Bhagavatamnak a célját az első fejezetben kijelenti. Dharma projita kaita goja, paramo namatsranam satam. Bhagavatam completely sweeps out any ulterior motivation, any motivation that is not 100% for Krishna's pleasure. A Bhagavatam kisöpör minden egyes elképzelést, ami nem 100%-ban arról szól, hogy hogyan tegye elégedetté Krishnát. Our bhakti process is meant to distill our consciousness so that we can become qualified lovers of Krishna. A bhakti folyamat erről szól, hogy megtisztítson bennünket, hogy Krishnának képesített társaivá váljunk. By hearing what is the standard of real love, naturally a desire revives in the core of our being for that love. Azzal, hogy hallunk arról, hogy mi a valódi szeretet, természetes módon a szívünkben felébred a vágy arra, hogy mi magunk is birtokoljuk ezt. Therefore, Lord Chaitanya is known as the most magnanimous because he's giving the taste of that love to persons who don't even know who is Krishna. Ezért hívjuk az Úr Chaitanyát a legnagyobb lelkűbb megjelenésnek, mert ennek a tiszta Isten szeretetnek az ízét adta azoknak, akik még azt se tudják, hogy kicsoda Krishna. Lord Chaitanya is in the role of the Prem Guru, Srimati Radharani. Az Úr Chaitanya felveszi Srimati Radharaninak a Prema Guru szerepét. By his years in Puri, feeling acute separation from Krishna, he's showing how to love Krishna. Puriban elkülönésben eltöltött éveivel bemutatja azt, hogy hogyan kell szeretni Krishnát. In the last chapter of Anjalila, you find further elucidation of the last verse of Shikshastra. Az Anjalila utolsó fejezetében találhatunk más magyarázatokat is a Shikshastranak utolsó versével kapcsolatban. These words, they sound so foreign to us. Számunkra ezek a szavak nagyon idegenül hathatnak. Because we want things for us. Mert mi magunknak akarunk dolgokat. We want a nice time in the material world. Jól akarjuk érezni magunkat az anyagi világban. We want sense satisfaction in the material world. Érzékkielégítésre várunk az anyagi világban. We want appreciation bordering on a bit of fame would be okay. Megbecsülést akarunk, és hát egy kis hírnév az is jól jön. Overall, we want this world to be a nice place, at least around where we live. Azt szeretnénk, hogyha ez a világ jó hely lenne, legalább azon a részen, ahol mi vagyunk. So therefore, when we hear the ultimate standard of real love, it sounds so exotic. Ezért, amikor hallunk a valódi szeretetről, akkor az nagyon egzotikusnak tűnik. Let us hear Lord Chaitanya speaking in the position of Srimati Radharani. Az Úr Chaitanya beszél Srimati Radharaninak a helyzetében. I do not mind my personal distress.
Nem bánom, hogyha szenvednem kell. Maybe we can repeat this and then you can see for yourself how this feels a bit exotic. Lehet, hogy ezt megismételhetnénk, hogy átérezzétek, hogy ez mennyire idegen a számunkra. I do not mind my personal distress. Nem bánom, hogyha szenvednem kell. Nem bánom, hogyha szenvednem kell. Kezdetek érezni? I only wish for the happiness of Krishna. Csak Krishna boldogsága érdekel. For his happiness is the goal of my life. Az ő boldogsága az életem célja. So I think most everyone would, you could easily say, yes, Krishna's happiness is the goal of my life. Persze nagyon könnyű ezt mondani, hogy igen, Krishna boldogsága az életem célja. Down the line, you know, a few years from now, after I've had my share of material happiness. Egy pár év eltelik, és akkor az miután a saját részemet már kivettem az anyagi világból. Hey, we're not envious, right? Nem vagyunk irigyek, igaz? We're willing to let Krishna have his, as long as we get a little bit for ourselves. Persze, oda fogjuk adni Krishnának, ha mi már kivettük a részünket. So yes, his happiness is the goal of our life. Igen, az ő boldogsága az életünk célja. 20 years from now, 30 years from now. Mert 20 év múlva, vagy 30 év múlva. After we've gotten this, and after we've done that. Ha már megkaptuk ezt, megcsináltuk ezt. But let's hear the rest of the verse. De olvassuk tovább a verset. However, if he feels great happiness in giving me distress, hogyha nagy örömet érez abból, hogy szenvedést okoz nekem, that distress is the best of my happiness. Akkor ez a szenvedés a legnagyobb boldogságom lesz. Very exotic, yes? Elég egzotikus, nem? Now you can understand why the mundane academics, historians who wrote about Lord Chaitanya during his time, had no understanding. They couldn't understand what he was doing. Most már értitek, meg az anyagi tudósok, akik írtak az Úr Chaitanyáról, miért lesznek képtelenek felfogni, hogy ő mit is csinál. I've explained before that mundane historians of that period when Chaitanya Mahaprabhu was manifest described that he started out great. Az anyagi történelmírók az ő idejében azt úgy írják le, hogy nagyon jól indult, vagy nagyon nagy dolognak indult. He was a powerful social reformer against the caste system. Egy nagy társadalmi forradalmista volt, aki a kaszt rendszer ellen prédikált. And then he went to Puri, and in the last portion of his life, he lost the plot completely. Aztán elment Puriba, és az élete hátralévő részében teljesen elvesztette a józan eszét. But it is this last portion of Lord Chaitanya's appearance in this world that has so much instruction for us about the pinnacle of bhakti. De az Úr Chaitanya létezésének a végső stádiumából nagyon sok utasítást kaphatunk azzal kapcsolatban, hogy hogyan óvjuk, hogy fejlesszük a bhaktit. If he feels great happiness in giving me distress, that distress is the best of my happiness. Ha örömét leli abban, hogy szenvedést okoz nekem, akkor ez a szenvedés válik a legnagyobb boldogságommal. Let's hear from the purport. This is Anchilila chapter 20, text 52. Ez az Angyalila 20. fejezet 22. Text verse. 52. I'll read in English while you're looking. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur says that a devotee does not care about his own happiness and distress. He is simply interested in seeing that Krishna is happy, and for that purpose he engages in various activities. A pure devotee has no way of sensing happiness except by seeing that Krishna is happy in every respect. 20, text 52. If Krishna becomes happy by giving him distress, such a devotee accepts that unhappiness
as the greatest of all happiness. Those who are materialistic, however, who are very proud of material wealth and have no spiritual knowledge, like the Prakrita Sahajiyas, regard their own happiness as the aim of life. Some of them aspire to enjoy themselves by sharing the happiness of Krishna. This is the mentality of fruitive workers who want to enjoy sense gratification by making a show of service to Krishna. Ez az Angyalila 20. fejezet 52. versnek a magyarázata. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur kijelenti, hogy a bakta nem törődik saját boldogságával és bánatával, csupán az érdekli, hogy Krishna boldog legyen, és ez az, amiért különféle tetteit végzi. A tiszta baktának semmi más nem jelent boldogságot, mint az, amikor látja, hogy Krishna minden tekintetben boldog. Ha Krishnát azt teszi boldoggá, hogy fájdalmat okoz neki, akkor az ilyen bakta a legnagyobb boldogságának tekinti ezt a szenvedést. Ezzel szemben a materialista emberek, akik nagyon büszkék anyagi vagyonukra és nem rendelkeznek lelki tudással, például a Prakrita Sahajiyák, saját boldogságukat tűzik ki életük céljának. Néhányan arra törekszenek, hogy Krishna boldogságában osztozva érezzenek gyönyört. Ez a gyümölcsöző tetteket végzők észjárása, akik úgy szeretnének élvezetet meríteni az érzékkielégítésből, hogy színjátékot csinálnak Krishna szolgálatából. In summary, Lord Chaitanya spoke this verse to advertise throughout the world what is the standard of pure love in Vrindavan. Az Úr Chaitanya azért mondta ezt a verset, hogy az egész világon hirdesse, hogy mi a valódi helyzete a tiszta szeretetnek. And in particular, of course, he is advertising the pure love of his dearest devotee. Főleg, hogy hirdesse a tiszta szeretetet a legkedvesebb baktái számára. Srimati Radharani goes on to describe, she describes there's no limit to the extent or to what she will go through to give Krishna happiness. Srimati Radharani tovább megy, és még jobban leírja, hogy nincs határa annak, hogy milyen szenvedéseket vállal fel, hogyha az Krishnát boldoggá teszi. The sum total of her statements is simply whatever Krishna wants, whatever makes him happy. Például ilyen kijelentéseket, hogy bármit is akar Krishna, bármi is teszi őt boldoggá. That's why she is known as Mahabhava Shiromani, the crest jewel of the topmost level of love of Krishna. Ezért hívják őt úgy, hogy Mahabhava Shiromani, a Krishna iránti szeretetnek a legbecsesebb drágaköve. She says, Krishna is my life and soul, Krishna is the treasure of my life. Krishna az életem és a lelkem, Krishna az életemnek a kincse. Indeed, Krishna is the very life of my life. Valójában Krishna az életemnek az ereje. I therefore keep him always in my heart. Ezért mindig a szívemben tartom őt. And try to please him by rendering service. És megpróbálom elégedetté tenni őt azzal, hogy szolgálatot ajánlok neki. That is my constant meditation. Ez a folyamatos meditáció. So this is how Chaitanya Charitamrita ends. Ez, ahogy a Chaitanya Charitamrita befejeződik. Before Krishna's Kaviraj Goswami begins to review all the leelas of Lord Chaitanya's stay in this world. Mielőtt Krishna-das Kaviraj Goswami megnyilvánítaná a lilákat, amit Chaitanya Mahaprabhu mutatott be. This topmost Vaishnava Shastra ends by advertising fully the pure love of Srimati Radharani. Ez a legmagasabb rendű Vaishnava Shastra azzal fejeződik be, hogy hirdeti Srimati Radharaninak a tiszta szeretetét. And we wonder, who is speaking? Srimati Radharani, is it Lord Chaitanya? És ki is beszél, Srimati Radharani vagy az Úr Chaitanya? And then the truth begins to dawn upon us. És utána ez az igazság valósággá válik. Sri Krishna Chaitanya, Radha Krishna Nava. Radha and Krishna have become one as Sri Chaitanya Mahaprabhu. Radha és Krishna egyé váltak az Úr Chaitanya Mahaprabhuban. The blackish color of Sham has become
overpowered by the golden hue of Srimati Radharani, because Krishna has taken upon himself all her emotions. Srimati Radharani aranyragyogása felülkerekedett selyem fekete színén, mert az Úr Chaitanya elfogadta Srimati Radharaninak az érzéseit. How important is Srimati Radharani to Krishna? Mennyire fontos Srimati Radharani Krishna számára? You get insight about that during the Rasa Lila. Bepillantást nyerhetünk ebbe a Rasa Lila kapcsán. Srila Bhaktivinoda Thakur describes in the Gita-vali that during the Rasa Lila a total disaster happened. Bhaktivinoda Thakur a Gita-valiban leírja, hogy egy teljes katasztrófa történik a Rasa Lila alatt. First, he sets the scene so that you can get an artistic feeling for the atmosphere. Először leírja a színteret, hogy bepillantást vagy egy ízelítőt kaphassunk a légkörből, az atmoszférából. And then he describes the other catastrophe. Aztán leírja a katasztrófát. And Krishna's reaction to that catastrophe. És Krishna reakcióját erre a katasztrófára. He writes, in the forests of Vraj on the banks of the Yamuna, azt írja, hogy Vrajának az erdejében, a Yamuna partján there are beautiful thrones bedecked with flowers. Csodálatos trónok vannak, amit virágokkal díszítettek ki. The creepers and fruit trees give satisfaction to the eyes. Úszónövények és a gyümölcshozó fák elégedettséget adnak a szemnek. And upon these trees and creepers many birds sing sweetly. És ezeken a fákon és úszónövényeken sok madár dalol csodálatosan. A breeze from the Malaya hills blows ever so gently. A Malája hegyek felől nagyon kellemes szellő jön, while swarms of bumblebees fly about in search of honey. Miközben méhecskék repdesnek, akik mézet keresnek. The full glowing moon of the spring season then distributes its cooling rays. A tavasz csodálatos teliholdja ragyog, és a sugarait szikráznak a sugarai. Out of love and respect. Szeretetében és tiszteletében. Okay, now what happens? És aztán most mi történik? We heard such an extraordinary setting, Halljuk ezt a csodálatos leírást, which has nothing to do with the material energy. aminek semmi köze nincs az anyagi energiához. This setting is the most appropriate time for one thing. Ez a beállítás, ez pont megfelelő egy dolog számára. It's all meant for Krishna's pleasure. Arra, hogy Krishna elégedettséget találjon benne. Bhaktivinoda Thakur goes on to say, at such a time as this, the best of relishers begins his rasa dance. Bhaktivinoda Thakur így folytatja. Ekkor a ízeknek az élvezője elkezdi a rasa táncot. The holder of the flute chooses this is the right time. A fuvola tartója azt úgy gondolja, hogy ez a legmegfelelőbb időpont. The situation, the time is very important in Goloka Vrindavan. Goloka Vrindávánban a helyzet és az időzítés nagyon fontos. As you know, time is there, but it has no effect. Tudjuk, hogy ott van az idő, csak nincsen hatása. It's simply like a prop in Krishna's pastimes. Hanem ez csak egy kis kiegészítő dolog Krishna ketteléseiben. There's no aging. Nincs öregedés. That's why on the trees you'll find fruits in all stages of development. Ezért a fák alatt mindig találsz mindenféle gyümölcsöt. You'll find flowers in all stages of development. Fogsz találni virágokat minden fázisukban. In some forests, Krishna will find spring. In another forest, he'll find summer. Az egyik erdőben tavasz van, a másik erdőben nyár. And in another forest, he'll find all the seasons happening at once. Egy másik erdőben pedig minden évszak egyszerre jelen van. How can you compete with Krishna's enjoyment? Hogy lehetne versenyezni Krishna élvezetével? So now he is beginning his rasa dance. És akkor elkezdi a rasa táncot. Millions of cowherd maidens dance along with Radha, rejoicing in great bliss. Sok milliónyi tehénpásztorlány együtt táncol Rádhával,
és megizzadok a boldogságot. Lord Hari is in the middle, dancing with Radha. És az Úr középen táncol Rádhával. She is known as Madhava Mohini, the enchantress of Madhava. Srimati Radharánit úgy is ismerik, mint Madhava Mohini, az, aki lenyűgözi vagy elbűvöli Madhavát. By her singing beautiful songs, Bhaktivinoda Thakur says, she steals away the minds of all the three worlds. Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy ahogy Srimati Radharáni gyönyörűen énekel, azzal elrabolja mindenkinek az elméjét a három világban. So what else is going to happen now that the minds of all the three worlds have been stolen? És akkor most mi történik, amikor mindenkinek a három világban az elméjét elrabolta? All moving and non-moving beings are enchanted by chaste Radha. Minden mozduló és mozdulatlan élőlényt elbűvöli a szemérmes Rádhát, who has forcefully defeated the pride of Chandravalli. aki legyőzte Chandravalinak a büszkeségét. Letörte. Then what? És most? She agitates the mind of youthful Braj Kishore. Felizgatja a fiatal Braj Kishornak az elméjét. And then suddenly disappears. És hirtelen eltűnik. This is what Bhaktivinoda Thakur says is the greatest calamity. Ez az, amit Bhaktivinoda Thakur úgy mondja, hogy a legnagyobb borzalom. The rasa dance completely comes to a halt in the absence of Radha. A rasa tánc teljesen értelmetlenné válik Rádhá hiányában. Millions of gopis are trying to please the mind of Madhava, but they cannot. Sok millió gópi próbálja Madhava elméjét elégedetté tenni, de nem képesek erre. Everything's come to a halt in the absence of Radha. Minden értelmetlenné válik Rádhá hiányában. Shamsundar is calling out in the night, come here, Radha. Shamsundar kiabál az éjszakába, Rádhá, gyere ide! His flute is calling out the name of Radha. Fuvolája, Rádhá neveit énekli. The rasa mandal has come to a halt, so now Shamsundar leaves to search out for his beloved Radha. A rasa mandal kiürül, és Shamsundar elindul, hogy megkeresse a szerelmét, Rádhát. He's crying in the forest, please appear, O Radha, kindly save my life. Kiabál, ahogy megy az erdőbe, ó Rádhá, kérlek, jelenj meg és ments meg engem ezzel. This is Ishwar Paramakrishna. Ez Ishvara Paramakrishna. Searching through the forest in the middle of the night, please appear, O Radhe, kindly save my life. Aki az éjszaka közepén az erdőbe megy, és ezt kiabálja, Rádhá, kérlek, jelenj meg, mentsd meg ezzel az életem. He's crying. Sír. Then he finds her and regains his life. Aztán megtalálja a Rádhát, és így visszanyeri az életét. At this point, Krishna gives a factual statement of what is his situation. Itt Krishna tesz egy tényszerű kijelentést, hogy mi is a helyzet. He says to Srimati Radharani, without you, there's no rasa dance. Azt mondja Srimati Radharáninak, hogy nélküled nincs rasa-tánc. And then he says something even more emphatic. És még ennél is mélyebb dolgot mond. Only because of you do I live in Vraja. Csak miattad élek Vrajában. Therefore, Bhaktivinoda Thakur concludes this section of Gita. Bhaktivinoda Thakur így zárja a Gitávalinak ezt a részét. By saying, at the lotus feet of such a Radhika, this Bhaktivinoda says these things, weeping. Ennek a Rádikának a lótuszlábaihoz leborulva mondja Bhaktivinoda ezeket a szavakat, úgyhogy közben sír. He says, among your personal associates, please count me also.
Kérlek, hogy tarts számon engem is a személyes társait között. Making me your maid servant, keep me as your own. Tegyél engem a szolgáló lányoddá, és tekints a magadinak. He's saying this at the lotus feet of Srimati Radhika. És Srimati Radhikának a lótuszlábánál mondja. Let us remember that our spiritual life begins when we admit we don't know what real happiness is. Emlékezzünk arra, hogy a lelki életünk ott kezdődik, hogy beismerjük, hogy nem tudjuk, mi a valódi boldogság. Let us allow the bhakti process to do its topmost miracle by cleansing our heart of ulterior motivations. Hagyjuk, hogy a bhakti megtegye ezt a nagy csodát, hogy kitisztít minden kedvezőtlen dolgot a szívünkből. Thank you very much. Köszönöm szépen. Jai Srila Devamrta Maharaj ki! Srila Devamrta Maharaj ki! Iskon Guru Vrinda ki! Shri Radhastami Mahamahotsav ki! Shri Radhashama Sundar ki! Srila Prabhupada ki! I would like to make an announcement. Szeretnék egy bejelentést tenni. As you all know, you happen to be the country on this earth that gave rise to the famous encyclopedia Nava, Vraja-dhama. Mint ahogy tudjátok, olyan szerencsések vagytok, hogy abban az országban éltek, amiről ez a csodálatos enciklopédia Nava, Vraja-dhama szól. In my travels to Hungary starting in 1978, I could never dream that such a production as this book would appear in this country. Amióta járok Magyarországra, 1978 óta, azóta sose tudtam volna elképzelni, hogy valamilyen csodálatos dolog születik itt, mint ez a kiadvány. I think in those years you wouldn't have wanted to be here in Hungary. Persze azokban az időkben nem szívesen maradtatok itt Magyarországon. Maybe some older ones of you remember. Páran, akik idősebbek, lehet még emlékeznek erre. Who could have thought that such an exquisite work of literature and art would appear from this country? Ki gondolta volna, hogy ebben az országban megjelenhet egy ilyen csodálatos írás és egy ilyen csodálatos művészeti alkotás? I think that some of you even may take it for granted. Szerintem páran úgy gondoljátok, hogy hát ez egyértelmű. Shivaram is always writing some book. Persze, őszentséges Sivarám Balázs mindig ír valami könyvet. What else is new? Mit csinálna más? In English, there's a saying that a prophet is not appreciated in his own homeland. Van egy mondás, hogy senki sem lehet proféta a saját hazájában. But there are still some of these wonderful sets of books left in the Hungarian language. Még van egy pár magyar nyelvű kötet ezekből a könyvekből. Maharaj just told me that in terms of English faculty, all the sets are gone. Marázs mondta nekem, hogy az angol kötetek azok már mind elfogytak. But for some reason, de valahogy there are books in Hungarian waiting for you. Vannak még magyar nyelvű könyvek, amik rátok várnak. I remember receiving my set of books when I was in New Zealand. Új-Zélandon voltam, amikor megkaptam az én példányomat. I looked at the box with another devotee who purchased a set for me and for him. Néztem a dobozt egy baktával, aki megvásároltam saját magának és nekem is ezt a könyvet. And we were saying,
the box is so beautiful, we don't know if we should open the box. Mondtuk, hogy annyira szép a doboz, hogy nem is tudjuk, hogy kimerjük nyitni. We just look at the cover of the box and that's the whole experience. Csak nézegettük a dobozt, elég volt ennyi tapasztalat. Of course, finally we opened the box. Persze aztán kinyitottuk. So, I'm just reminding all of you, in case you happen to read Hungarian. Csak szeretnék emlékeztetni benneteket, hogyha esetleg tudtok magyarul, that you have such an opportunity. hogy van számotokra ez a lehetőség. So please, don't take the opportunity for granted. Kérlek, ne gondoljátok, hogy magától értetődik ez a lehetőség. So I just wanted to make that humble announcement. Csak ennyit szerettem volna egy alázatos bejelentésként elmondani. Thank you. Köszönöm. Jai Srila Shivaram Maharaj ki! Vraja-dhama ki! És azok számára, akik tudnak, Bhakti Devi Matajinál lehet megrendelni a könyveket. A középső folyosón ott áll, és várja, hogy menjenek hozzá.